Ezüstérmes lett a törökországi U16-os lány vízlabda világbajnokságon a magyar válogatott. Soraiban Füle Barborával, a stúdióban Füle Barbora. Szia, köszöntelek, köszönöm, hogy eljöttél, gratulálok. Ez egy nagyon pazar eredmény. Köszönöm szépen. Mielőtt még taglalnánk az itt történteket, Törökországban történteket, múlt héten az előbb beszéltük, mielőtt a kamerák elkezdtek volna forogni, mikor csütörtökön vagy pénteken? Csütörtökön volt a döntő, tehát mielőtt a múlt hét eseményeiről beszélnénk, először egy kicsit az odavezető útról. Hogyan indult el a vízipólós pályafutásod? Mikor, hol, hogyan? Nyilván először úszással. Igen, először úszni kezdtem, 4 éves lehettem. És jókorán igen. Aztán, ez így van, igen. És ilyen 10 éves korom körül jöttünk ide Ceglédre. Akkor először előkészítőbe voltam, és azután kerültem Cigány Karcsibához. Az edzői csorában ő Karcsi bácsi a meghatározó? Igen. Vagy most ne menjünk bele nevekbe, mert gondolom több nevet is mondhatnál. Igen, de igen, Karcsi Bá volt az első. Mondhatni akkor azt, hogy a nevelő egyesületed vízipoló szempontjából mindenféleképpen igen. A CVS-e, viszont most kettős igazolással vagy itt is vagy, meg máshol is. Hol? A Fradiban. Hogyan vezetett az utad a Fradiba? Hát igazából próbáltuk, hogy lánycsapatba is tudjak játszani, és először Egerbe voltam 1 évet, és azután jött a Fradi. Gondolom erre nem volt nehéz igent mondani. Hát nem. És mikor és hogyan került képbe a válogatott? Hát tavaly is már... Már akkor képben voltál? Igen, már akkor hívtak? Igen, de végül mégsem mentem az Európa-bajnokságra, de idén sikerült, és ott volt. Egy végén is, egy ezüstérem. Ez egy U16-os VB. A te korosztályod ehhez passzol? Egy évvel fiatalabb vagy ráadásul, és mégis itt vagy ebben az U16-os csapatban. Ez nagyon pazar, és hogyha a hátteret nézed, család, iskola, mennyire volt támogató ezen az úton? Nem volt ilyen szempontból akkor abszolút probléma. Most jelenleg, hogyha az iskolaidról beszélsz, akkor mit tudsz nekünk elmondani? Egyáltalán honnan indultál, hiszen Körösön kezdted gondolni. Igen, Körösön jártam általánosba, és idén most már Budapesten járok a Kölcseibe. Hogyan passzol a sport és a suli? Hát, megoldom. Megoldható? Partnerek, tehát az egyesület is, illetőleg az iskola is igen. Mindenféle szempontból ebben a történetben partner, hogy te minél pazarabb eredményeket tudjál produkálni. Akkor erről a VB-ről. Ez az első nagy versenyed? Igen. Hát akkor azt mondhatni, hogy jól sikerült. Hogyan vágtatok neki ennek a túrának, ennek a törökországi túrának? Volt-e valami megfogalmazott és elvárt cél? Hát elvárt az nem volt, de hát mindenképpen az aranyért mentünk. Ez volt a cél. Ez így ki is mondtátok gyakorlatilag, és el is ment a csapat a döntőig. Nézzük akkor ezt az utat. Csoportmeccsekre hogyan emlékszel vissza? Két számot mondok, 18-4 és 14-5, Dél-Afrika és Kazasztán. Sima volt? Igen. Erre is számítottatok? Igen. Ilyenkor az ilyen csapatok ellen, gondolom őket azért nap mint nap nem látjátok, és talán elemezni sem tudjátok. Mit tudtok a csapatról? Az ellenfelekről, a riválisokról ilyen? Hát nyilván videóztuk őket. Volt rá lehetőség? Igen. De igazából nem sokat tudtunk róluk alapból. Kieséses szakasz, Tájföld, 16-5. Folyamatosan két személyegyűeket dobtatok. Igen. Nem volt, pardon. A legnehezebb, nyilván hát a döntő sem lehetett egy nagyon laza menet, ott Spanyolország nyert, viszont a negyed döntőre hogyan emlékszel vissza, és a Görögország elleni szó szerint párbajra, hiszen 5 méteresek döntöttek a végén. Hát arra nagyon készültünk,
És egy nagyon izgalmas meccs volt így a végére. Hát vissza akartunk vágni a tavalyiért, mert tavaly miattuk nem jutottunk döntőbe, nem jutottak döntőbe, és hát sikerült. Hát ez most bizony sikerült is. Aztán elődöntő, a számok alapján, hát ez most simának is tűnik, meg nem is, hát a Horvátország is egy, gondolom, komoly, nyilvánvalóan komoly erőt képvisel. 18-13-5 gólos különbség. Mennyire szórtad a gólokat egyébként az egész tornát tekintve? Hát szerintem a horvát volt pont az egyik legjobb meccsem. Ott 4 gólt lőttem. De a többin is. Akkor azért szórtad a gólokat. Döntő és Spanyolország. 10-7-re nyertek a spanyolok. Mennyire volt remény, hogy akár még az arany is elérhető közelségbe kerüljön? Inkább itt a végén zárkozott fel a csapat, igen, ugye? Igen, az elején ott... Ott talán nagyon elléptek, igen. Viszont itt azért Loganyakatban egy nagyon pazar ezüstérem. Én azt hiszem, hogy ezzel is elégedettek lehettek. Milyen volt utána a csapaton belüli légkör, az öltözői légkör? Hát nagyon csalódott volt akkor mindenki. De leülepedett ez már azóta? Igen. És a szakvezetés hogyan áll ehhez a teljesítményhez? Hát azt hiszem, ezüstérem kapcsán csak elismerés hangján lehet szólni. Igen. Folytatásról. Milyen elképzeléseid vannak egyrészt civilben, másrészt pedig sportpályafutás vonatkozásában? Most mondhatnám azt, hogy mi leszel, ha nagy leszel, de majdnem olyan magas vagy, mint én. Van elképzelés? Hát... Vagy ez még nem forta ki magad? Nem. Viszont a póló mellett elkötelezted magad, azt hiszem, hogy egy életre. Igen. Barbie. Hogy szólítatlak? Barbie vagy Barbara? Barbie. Jó, hogy így a beszélgetés végén kérdezem meg. Jó, akkor Barbie, köszönöm szépen, hogy itt jártál. Gratulálok, nagyon büszkék vagyunk rád. Remélem és szinte biztos vagyok benne, hogy fogunk mi még itt találkozni és beszélgetni vízilabdáról. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm. Kedves nézők, ez volt a Hosszabbítás. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra.